Gondolom nem kell ehhez több száz évet hátra menni, elég csak egy pár tized. Valami áttörés történt. Vagy a reformáció ünnepe is ugyanilyen áttörés volt. Akkor, amikor valami nagyon idejét múlta, amikor elment az ember rossz irányba, amikor nem az Isten igéjére figyelt, hanem ember szavára, valami hirtelen megváltozott és lehetségessé vált, és nem egy ember tette, hanem az Isten akarata, hogy immár újra kezébe vegye az Isten igéjét az ember, és azzal foglalkozzon. És micsoda áttörés volt, amikor valóban nemzeti nyelven foghatták a Bibliát, és olvashatták az emberek a jó szóra, az Isten igéjére szomjas emberek. Áttörés volt. És áttörés volt mindenféle olyan dolog, amiben az ember nagyot alkotott. Beszélhetünk itt különböző orvosi csodákról, akár a penicillinnek a feltalálásáról, vagy bármiről, inzulinról, ami megváltoztatta az emberiség sorsát, és segített nekünk. De beszélhetünk mindenféle technikai találmányokról, és mindre azt mondjuk, hogy áttörés. Valami újat hozott, egy problémát megoldott, megszüntetett, és elindult valami más. És ezeket az ember tette. Azt gondolom, testvérek, bátran kimondhatom. A világ legnagyobb áttörése az volt, amit Jézus hozott el. Ott a kereszten való halálával és a harmadnapi feltámadásával. De miért, testvérek? Azért, mert nekünk embereknek volt egy nagy gondunk. Volt egy nagy problémánk, amivel nem tudtunk mit kezdeni. A mai napig nem tudunk vele mit kezdeni, mert gyengék vagyunk hozzá. Kevesek vagyunk hozzá. A mi gondunk pedig a bűn volt, és annak a büntetése a halál. Amin az ember nem tudott felülkerekedni. Sok mindent megoldottunk mi már emberek. De erre képtelenek vagyunk, voltunk és leszünk. És ezért lesz a legnagyobb áttörés az, amit az Isten adott. Ott nagypénteken és húsvéthajnalán. Jézus áldozatot vállalt értünk. Meghalt a mi bűneinkért. Elhozta a bocsánatot. És feltámadásával egy új utat nyit. Reménységet hozott. Bevilágít a szomorú sötét éjszakával. A világ éjszakájában. És valahol erről beszél, testvérek, ez az ige is, amit itt felolvastam a zsidókhoz írt levélből, amikor ezt mondja, emberek, ti áldozatokat mutathattok be újra és újra, de aztán újra bűnt követtek el, és megint mutathatjátok be ezt a következő áldozatot, semmit sem ér. Egyetlen tökéletes áldozat volt